Mi együtt az Úr napja, eme század, vége napja. Mi együtt az Úr napja, eme század, vége napja. Ki délbe jár a világba, lássa együtt mindenünk Atya. Nagybecsülj a prófétánk, mindenét vívót eladta. Mennyei Jeruzsálemet épített a nagyvilágnak. Ilyen egy álmomból. Egy út, kockaköve. Egyik oldalú rozs, a másikú búza. Ekkora-e? Amerikai baszki! Hát baszki, megyek. Itt meg gyümölgöttem valami. Hátrafordulok, nézek. Hát látom Lucifer motoron. Korom fekete. Erre megkezdek futni. Azt még tudjátok, milyen a kövöm, ezt él átszaladni. Futok. Ő meg egyre közelebb. Erre fölodítok. Segítség! És? Semmi. Fölébredtem csuronyvizesen. Anyám, segítségért fogunk kiáltani, azt nem lesz segítség! Na egy szép baszki, amerikai búzanő, ne elhúgyjon az aratáshoz, az meg elkapott. Hogy a sötétség szakadna rá az egészre? Uramisten! Az én megteremtésem, Uramisten, tehát egyetlen filléredre sem kerül, Uramisten! Biztosan megéri ez neked, Uramisten, hogy én ezt a motorbiciklit toljam, Uramisten, ahelyett, hogy utaznék rajta, Uramisten, mint az a Salamon király! Lucifer! Na baszki! Megszállt már. Tiszteletem, jó napocskát! Здравствуйте! Bonjour! Hol Zsolás el? Fedőbe kellett? Szépedjek meg parfüm? Nekem nem kell! Ó, pardon! Madame, bocsásson meg, merész voltam! És ollala! Szőkét és barnát, és akit a szemem meglát, elcsábítanám! Venni vagy nem venni? Nem! Alkudozni lehet! Díszruhában, szép pejlovon, üget merészen, üget! Ej, parancsnokom, kedves vezérem! Mi tisztelt uram, a marsal urat tiszteljük! Én Rothschild vagyok. A zsidó! Rothschildi Astokból. A kuzinjaim Amerikában vannak, de én Rothschildi Astokból jöttem. Én értelek benneteket jól. Én nagyon jól értelek benneteket. Boże cara, rani, silni dzierżawny, carstvuj. Nagy Oroszország uralkodója parádés öltözetben, és ő uralkodói fényessége a cárné. Mennyi? Ó, olcsó, mint a borcs. A cár 5, a cárné 4 arany. Mennyi? Nem féled az Isten, te zsidó! Az Isten baszki! Végre értelek benneteket! Dawaj, pragniaciem zaklenioni, Vesmir gladoni rabov. Marx Károly, a kommunizmus híres megalkotója, a nagy Lenin, a bolsevizmus megalkotója, és az ő jobb keze, a zseniális Sztálin! Bolsevikot csinál belőlünk! Ó, szűzanyám! Én értelek benneteket, emberek, de mégsem értelek benneteket. Egyáltalán nem értelek benneteket. Nem ruszkik vagytok, nem lengyelek vagytok, nem bolsevikok. Kik vagytok ti emberek? Itteniek! Keresztények! Zsidók! Ó, szűzanyám! Itteni keresztények. Hát van itt nektek valami! A szűzanya. Csesztóvai, Osztravramai, Kazányi, Megyumúrja és az Upnyavelnyei, és a csodatívő Szent Miklós. Ó, szűzanyám, olyan egy csodatévő, hogy nap fél éve is adnak, hogy szegény uramon nem segített, ó, szűzanyám! Tudod-e te, zsidó, nem zsidó, mit mondok én neked? Te nekünk itt nem adsz el semmit! Se 5 zlotyért, se 2-ért, se 50 grossért! Vidd innét az egész kócerájdat, serítjét ördög vissza anyádba! Jó? Ilja próféta! Betegeket gyógyít! Halottakat támaszt föl! Jövendől akár Jézus Krisztus! 50 grossi! Megismételjem, zsidó! Takarodj innét vissza anyádba, már a nem megemlegetett baszki! Vesztek mindjárt!
Örökkévaló Isten! Örökkévaló Isten! Megint tökröt csináltál, örökkévaló Isten, egy szegény zsidóból! Megjed, baszki! Szűzanyám! Lucifernek nem is olyan írtózott. Ó, szűzanyám! Lehet, hogy tényleg szent arany az állaórája. Mi? Fested, baszki! Te baszki valódi? Ütött a világ órája, elküldte az atya a fiú, hogy megadja minden embernek a magáét, és eltapossa a kígyót. Hát meg mi? Imber, basz! Ördög fészkel benne, maga Lucifer! Kereszteket döntörek, ablakokat törve, gyerekeket ijeszget! Egyet úgy megérte, hogy összeszarta magát. Egy ló se akarta vinni. A pópánál is jártunk vele, meg a papnál is. A pap láncra köttette, és az se segített. Azt mondták az emberek, vigyük Ilja prófétához. Ahhoz, amely gyógyít, ha mégse! Egy marad, követ a nyakába, oszt vízbe vele. Mehetek veletek? Miért ne? Ó, szűzanyám, én is! De ez az aratás, baszki! Hey! Hello! Mindig is ravaszul. Szent ez a hely, ide vonz mindenkit, nincs is olyan lélek, aki ne járt volna Isten, közelül, messzül. Jöjjenek hozzád az emberek, rólad hangos hírek szólnak, szentek szállnak mindenfelé, mint Jézus Krisztus akkoron a földön járt kelt, magára vette a terhet, az egész nemzetért fohászkodott. Fárad már a fa? Száraz. Már itten vannak. Hadd várjanak! Hát! Imádkozik! Jó, megvárjuk! Meddig tudok imádkozni? Arra nézzék. Nem tudják. Kezdődik! Kezdődik! Vida! Menjen, atyám! Atyám! Na mi van? Mi nem ad így üt? Menjen maga. Csak benéztem, Hol menjen! részek? Ahol megy a... Ott, bizonyom! Nem lát! Menjen, atyám, gyógyítsd meg őt, tehát nem látja a világot, ugye, papa? Tán boldog, hogy nem lát! Tán nincs is mit nézzen! Imádkoztok-e ti? Hát, ugye, papa? Hát, én már csak tudom, hogy imádkoztok ti! Legfeljebb elalvás előtt! Na! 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 Na, gyesd a nap! Az Atya, a Fiú és Szentlélek nevében nem én gyógyítalak meg, de a szűzanya. Az Atya, a Fiú és Szentlélek nevében nem én gyógyítalak meg, de a szűzanya. Menj haza és imádkozz a szűzanyához, és látni fogsz. Ámen! Ámen! A szűzanyához imádkozzatok naponta legalább 3-szor. Jó. Legalább. Jó. Magatokba szállva. Jó. Ha nem szálltok magatokba, akkor na. Papa! A mindenható teremtő terve beteljesedett! Neked meg mi kell? Nekem. Jaj! Menjél, atyám! Annyi a dolog! Éjjel-osz nappal! Tavasz! Nyár! Ősz! Tél! Elhull az aratás! Nekem meg folyvás csak gyűn, hogy igya! Jó, Ne! Menjél, atyám! Csináljál valamit, hogy én ne igya! Aztán miért iszol te úgy? Nem tudom, menjél, atyám, miért? Iszok! Aztán imádkozol-e te? Imádkozok, menjél, atyám! Azt iszok! Aztán tudod-e te, hogy az ivászat az ördögtől való? Tudom, menjél, atyám! Azt
Iszok! Aztán tudod-e, te piás, a pokorra kerülsz, és ott az ördög forró szurkot és ként itat veled, kezed s lábad fejszével lecsapja, fogóval csipkedi a tojásaid, s végül egy izzó fenyőtoboz dug a seggedbe, a hideg végénél fogod ne tudjad kivenni, és benned maradjon mindörökkön örökké! Ámen! Ámen! Nem akarom menni, atyám, nem akarom! Akkor menj is, többet ne igyál! Csoda! Csoda! Ti meg miért gyöttetek azt az asszonyt? Oldjátok el! Ördög fészkel benne, mennyei atyánk! Az hogy szentségöl, kurva anyját, hogy szentségöl! Oldjátok el, mondtam! Úgyja maga hozta! Hátrébb! Kedvesem, kedvesem, hát hol a te szemed? Kikaparták hollók varjak. Látjátok? Nem szentségöl, dalol! Na mi van, kecskebak? Nem tetszik? Nem tetszik, baszki? Dalolj szépen, baszki! Ördög, nem ördög, maga Lucifer! Krisztus feltámadott! Minden sárkány megfutamodott! Na mennyei vak! Vagy jobb! Nem, baszki! Még mindig szomorú, nem virította fel, baszki! Ördög, nem ördög, maga Lucifer, az akos nem bokott, nem támad fel! Tán te már nem is bak vagy, hanem birka, mi? Tudom már! Te birka, nem birka! A fekete érce fog dalolni neked a legszebben! Könyörülj magadon, te asszony! Temet a nyakából, szívlövelének még a fejszével a fejét lecsap elégetni! És a szélnégy irányába szétszórni! Megálljatok! Hagyjátok! Kössétek meg, de hagyjátok! Lucifert holnap kiűzöm! Azt hisz anyámat, de mi hónap? Hol van az erőd? Megmutatta, és elvitte az erejét! Lucifer, mennyei atyám! Hónap! Talán belőletek kéne először kiűznem az ördögöt! Magát, Lucifert! Talán ti vettétek el az erőmet! Hogy vettünk, hát? Talán bűnösök vagytok! Igen! Nem gondoltok a bűneitekre? Szörnyű bűneitekre? És gondoltatok arra, hogy jön a világ vége és a szörnyű végítélet, és hamarosan segítségét fogtok kiáltozni, segítség pedig nem lesz? Hát így nem gondolom. Gondoltatok erre? Akkor gondoljatok! Gondolunk. Én már gondolok is. Szent háromság egy szemében, ami híres nagy proféta, szereti őt minden ember, ő a mi teremtő atyánk, alfa és omega, mindörökké. Csak megnézem. Nem, gyerünk haza. Kicsit megnézem. Na, láttátok! És Mi, az ördögöt kiűztek? És hát! Nem bírsz emberű beszélni, csak hát meg hát! Hát! Szard össze magad a komád eskü! Ne, lassaskán, előrük! Oda vittétek, s akkor... Oda vittük a némbert. Ott van még a nagy népség. A szemünk előtt meggyógyított a vakot a vakságból, a piát az ivászatból. A hibbanból az ördögöt kiűzte! Oda vittük megkötve. Erre őt kioldoztassa. Kioldoztuk. Erre az, hogy felugrik, hogy szentségöl a kurva anyját, hogy szentségöl. És megmutatta baszki! De újra megkötöttük. És meg akartuk fullasztani, mint Krisztus urunkat, tisztajakba várt ördögöket. De ő nem engedte. Kössétek meg, de hagyjátok. Holnap kiűzöm Lucifert. De mi hónap? Én is ezt kérdeztem, ő meg csak rám nézett. Talán belőletek kéne először kiűzni az ördögöt magát, Lucifert. Talán bűnösök vagytok és elvettétek az erőmet. Adj Isten! Adj Isten! Talán már elfelejtettétek, hogy közel a világ vége, meg a szörnyű végítélet. Milyen világ vége, baszki, elhúgy jön az aratás! Hát nálam borjatnik a tehén a szomszédnál meg az asszony! Szállak
Azt mondom nektek. A Szentírásban mondva vagyok. A világ végén Lucifer fog uralkodni és kísérteni bennünket. Míg az Isten fia másodjára lelendül a földre, hogy ítéljen élőket, sóttakat, és beteljesült. Lucifer motoron járkál a világba, és némberekbe búvik bele, és álmokba mászkál, és az Isten fia másodjára legyütt a földre. Na és? Anyám, meg kell bánni bűneinket és segítségét, kanyarok! Baszki! Hogy Lucifer többet ne gyűjjön félig még motoron, még álmunkba se, el kell vinni hozzá egy köröztöt, hogy a szentülje meg, azt az úton fölállítani. Hát egy jön az aratás! Faszom, az aratásban vannak fontosabb dolgok. Azt mondtad te, hogy nálad már szárad a fa az új pajtával. Szárad a picsába! Eriki, ott faragjál belőle egy keresztet. A picsába. Íme együtt a világ vég! Állja már le, baszki! Halleluja, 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 halleluja. Hallgass ide, mennyei birka! Miért nem tudnak kárálni ezek a tyúkok, nem tyúkok? Halleluja, halleluja, halleluja! Baszki, erisztél, kecskebak! Dalol a fekete érce neked! Mondom néked, te rossz lélek! Hagyd el a meggyötört testet s lelket, mert ha nem, te sárkány megemlegeted! Te bak, nem bak, erisz, baszki, ne gyötörjél! A mindenható Atya Isten ég és földteremtője és egyszülött fia nevében! Miért gyötörsz, kecskebak? Te maga vagy az ördög! Maga vagy Lucifer! Te bak, nem bak, hogy így gyötörsz? Ezek a tyúkok meg, akik dalolni nem tudnak a pokol kígyói! Nem segít lecsapni a fejt! Hát! Szent Mihály arkangyal nevében, aki Lucifert legyőzte, és mindörökre megsemmisítette, hagyd el a lelkes testet, mert ha nem Lucifer lecsap a fejed! Csapjad, baszki! Moskodd be a kezed vérrel, csapjad, baszki! Takarodj! Hogy szakadjon rád, te baroma boldogság! Megijedt az ördög, azt elfutott! Nem magától futott! Tudom, hogy neked csapni a fejt! Nem győzte le az ördögöt! Beszélni fognak az emberek! Azt már nevetséges! Hülyék vagytok! Többebbek a töknél! Énekelt felett, lenyugszik a nap, kitéli az Isten, mint kegyelmet kap. Az énenkert felett, lenyugszik a nap, kitéli az Isten, mint... Kurva anyád! Az énenkert felett... Anyám, mire feled az egész? Hogy mire? Te mondtad, hogy kegyelmet kell tőle kérni, mert közeleg a szörnyű világ vége, még a végítélet. Aj, de milyen világvége, baszki, elhúnyjon az aratás! Az édenkert felett lenyugszik a nap. Visszakik fordul! Hogy vissza? Az egész világ nevetségére? Láttátok, hogy néztek bennünket a faluba? Láttátok? Láttuk! Visszafordulunk, és egész életükben röhögni fognak rajtunk. Az édenkert felett lenyugszik a nap, kiféli az... A baszki, szekérre kellett volna vinni! Hagyd tekérrel! Hagyd! Hagyd! No! Hagyd! Hey!
Hogy? Krisztus Urunk szekérrel vitte! Ő maga vitte! Úgyhogy mi is visszük! Az erőt ad Isten! Elviszik odáig! Röcsög a körösz! Visszahozzuk! A hátam már! Most nem ilyen Luciferrel tűztelik! Várom és az ételkert felett lenyugszik a nap, kitéli az Isten, mint kegyelmet kap. Már én azt mondom nektek, szart sem ér felszentelni egy keresztet egyetlen falunak. Hogy hát ne? Akkor miért van az, ha ő valóban ő, próféta is az Isten egyszülött fia? Miért van az, hogy annyi rossz, szegénység és sírás van környöskörül? Miért jó a világon a gazdagoknak? Miért kell a szegénynek egérlevest főzni? Miért nem tisztelik az ifjakat a vének? Miért nincs valóban igazság? Miért hónak meg a gyerekek? Miért festik magukat az asszonyok? Miért lett ez a világ olyan szar, hogy se élni, se halni benne nem lehet? Miért, baszki? Ő tehet, vagy hogy mi? Hát ki? Baszki! Másodjára együtt a fődre. Először senki se hallgatta, és most együtt, hogy ítélni élőket és holttakat, ahogy az a Szentírásban vagyon, baszki! Hiszen a mi atyánkba is mondja, Isten egyszerűt fiát keresztre feszítették, és eltemették, harmadon főtámadott, ítél élőket és hóttakat. Hát, így vagyon a picsában. Valóban! Írja a próféta is az Isten egyszülött fia. És közeleg a világ vége, meg a végi élet, hogy valóban igazság legyen. Nem keresztet kell szentelni ő nála, de ültet a keresztre. Rája vesz. Hogy rája fel? Egyszerűen megkínozni, az keresztre feszíteni, keresztet meg a fődbe ásni. Na baszki! Azt mondom nektek, ha mi őtet nem feszítsük meg, megfeszítik mások, mert őtet keresztre kell feszíteni. Másképp nem lesz megváltás. Azt nekünk milyen megváltásunk lesz, barom, ha mi feszítsük őket meg. Nekünk talán nem lesz, de rajta valóban segítünk, és valóban lesz igazság, és valóban megváltsa a pusztuló világot, ha mi feszítsük meg őket. És föltámad, és megváltsa a pusztuló világot, az emberek megemlékeznek mi rólunk, hogy ehhez mi segítettük őtet hozzá, akkor majd bocsánatért könyörögnek nekünk. Az emberek megemlékeznek mi rólunk, és bocsánatért könyörögnek nekünk, mikor ottan lesznek vele a paradicsomba, ti húslevest esznek fehér kényelet rákcsálva, orosz vodkával megtódva! Barom vagy te, ökörebb az ökörnél. Te meg milyen okos? Fejjel, mindig is följebb szart, mint ahol a segge volt. Akarod? Akkor erítjél csak feszíteni, de én nélkülem. Én még élni vágyok. Gyerünk, feszítsd csak magába! Megkibantatok, vagy mi? Hogy a rendben fáradtak a vasvilágtól a nyakatokba! Most! Menjetek a picsába! Élni vágyik, baszki! Ó, bizony! Krisztus Urunkat fogjuk feszíteni. Lepihenünk, az holnap meglássuk. Lepihenünk, ugye, papa? Hát! Gyere! És imádkozunk a szűzanyához, ugye, papa? Üdvözlégy Mária, malasztal teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Ugye, papa? Alszol, ugye, papa? Aludjál, papa. A szűzanya megsegít téged. Ilia próféta megmondta. És megint látni fogod a világot, ugye, papa?
És ha kisüt a napocska, lemegyünk a folyóra, és én keresek neked gilisztákat. És fogsz majd sok halat. És elmegyünk az erdőbe, és szedünk gombát, meg fekete áfonyát, és én elkészítem neked cukorral, meg tejfellel, mint a mama, mikor még nem halt meg. Ugye, papa? Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Menj és ne igyál többé, mondta! Nem fogok, mennyei atyám! Nem akaródzok az örök kárhozatba! Nem iszok! Azt tudjön, hogy igyak! Megyünk úgy, hogy igyak! Nem tudni miért! Nem mondta miért! Nem tudja, miért jön úgy, hogy igyak! Azt miért nem tudja? Azt már ő maga nem iszik! Azt azt mondani, könnyű ne igyál! Azt úgy jön, hogy igyak! Azt megnézem én, hogy segítette rajtam. Iszok egyet. Egyet. Azt megnézem. Megnézem, hogy szentű, vagy nem eszent. Na. Jaj, de jó, mennyei atyám! Mint a Szűz anya elemenem vinne a paradicsomba! Ha iszok, azt jelenti nem szent. Ó, Szűz anyám, a pokolra jutok. Ó, Szűz anyám, örök kárhozatra. Ó, Szűz anyám, ott az ördög forró szurokkal és kénnel fog itatni. Itatni. Ó, Szűz anyám, kezem s lábon fejszével lecsapja. Ó, Szűz anyám, fogóval csipkedi a tojásaimat. Ó, Szűz anyám, s végül egy izzó fenyőt dobott túl a seggembe. A hideg végénél fogva, hogy ne tudjam kivenni többé. Mindenekkel örökké. Ó, Szűz anyám. Baszki. Ó, Szűz anyám. Ez ám a sötétség, baszki! Miért a világ még nem látott? Hogy ne lássák a napot, mikor hegyen járnak! Hogy pusztuljanak szomjad, mikor vízen hajóznak! Azt végre fáj így minden! Hallgass ide, Lucifer! Férjem, nem férjem! Azt mondják, álmodban mászkálsz! Azt motoron járod a világot! Azt együtt a te országod, miképp a mennybe, úgy a földön is! Vigyél el a te országodba! Mutattak neked fekete hírcét! S dalolok szép éneket! Nem tetszik, baszki? Nem erőszak a disznótoros! Visszamegyek a pópához, nem pópához! Barom a fejemet nem csapta le! De a kenyeret is áld! Jó! Ó, Szűz anyám, álmomból! Ó, Szűz anyám, egy kalászos álmot mutat. Ó, Szűz anyám, a kalászosan álmodó Szűz anyám, a tébolyút pucérnémber szaladott a szentségöt! Ó, Szűz anyám, a szentségöt! Ó, Szűz anyám, úristen! A baszki! Köllekik egy Júdás, aki ítélje! Egy Pilátus, hogy nem, egy Júdás, hogy kiadja! Egy Pilátus, hogy ítélje, és egy katona, aki átadja az oldalát! Ostorozni, feszíteni, és köbdösni, együtt fogjuk! Én meg azt mondom nektek, egy baromra hallgattatok, egy baromra. Te leszel a Pilátus felesége, azt mondod, férjem uram, álmomból ne bántsad őtet! Férjem uram, álmomból ne bántsad őtet, ó, Szűz anyám! Nem mondják az emberek, hogy hozzányúljatok. Rongyosra vernek titeket. Másodjára együtt a földre, azt őtet megfeszíteni nincs miért. Az Pilátus ki lesz a picsába? Hát ő! Pilátus a kezét mossa! Júdás fel is kell kösse magát! Szálljál le rólunk, te féreg! Nem akarsz velünk jönni, akkor mit kavarod itt el a szart? Erígy innen, baszki, mert ha nem, megemlegeted! Egy baromra hallgattok, egy baromra! Hát akkor Pilátus ki lesz a picsába?
Sorsot húzunk. Jó, aztán csalás Éne, ki akar itten csalni? Éne, vegyél csak te 3 szalmaszát, egy hosszút, egy közepes, meg egy pulkát. Hosszú lesz Pilátus, a közepes Júdás, a kurta, a katona. Jó, kisorsoljuk, ki lesz kicsoda először. Az Atya, Fiú és Szentlélek nevében, kapcsolat. Pilátus! A pizzában Pilátus! Na mostan te. Atya, a Fiú és Szentlélek. Júdás baszki! Én meg a katona a katonának megbocsátatok, mert nem tudtam, mit csinál. Szűzanyám! Na, lát-e vagy nem lát? Nem lát, ugye, papa? Hát! Szóval nem gyógyította meg a vakságból? Szűzanyám, a piás! Hallgass ide, te Piás! Mondja csak meg nekem, de mint a Szent Jónáskor, baszki, iszol-e te vagy nem iszol? Mint a Szent Jónáskor? Iszok, baszki! Szóval nem gyógyított meg a piából. Hát iszok! Vagyis baszki nem szent! Hogy nem szent, hogy nem? Magam hallottam, amikor azt mondta neked, te Piás, hogy ne igyál baszki, vagy nem? Ó, Szűzanyám, hát akkor? Te Piás, te iszol, ő meg szent. Olyan így szent, hogy a papa még most se látja a világot, ugye, papa? Hát! Azt szűzanyához imádkoztatok magatokba. Ez meg a itt, hogy még a belealudtunk, ugye, papa? Na jó, 3 és az éneket felett! Lenyugszik a nap, kiféli az Isten, mint kegyelmet kap! Az éneket felett! Lenyugszik a nap, kiféli az Isten! Szervusz, szomszéd! Ti meg! Hova ezzel a kereszttel? Ilia prófétát megyünk feszíteni. Azt miért? Miért is? Mert én iszok? A papát meg nem gyógyítottak ki a vakságból, ugye, papa? Azért. Azt nem félitek a poklot? Féljük, baszki, féljük, hogy a pokolba jutunk, és a pokolba az ördög forró szurokkal itat majd. De hisszük, hogy föltámad, és megkönyörül mindnyájunkon. És még talán Júdáson is megkönyörül. Azt melyik a Júdás? Én baszki. Valóban legyen igazság. Ne legyen jó a világon a gazdagoknak. És hogy a pópák ne csak igyanak, stosszanak. Hogy a gyerekek ne hóljanak meg. Hogy az asszonyok ne fessék magukat. Hogy a vének tiszteljék az ifjakat. Hogy ez a világ ne legyen olyan szar. Hogy se élni, se halni benne ne lehessen. Ezért főkör kössem maga. Ez, ti szentebbek a szenteknél. Megyünk veletek, ugye, papa? Hát, nincs szükségetek valamire. Nincsen. Nincs! Se szögünk, se fejszénk. Azt egyenes kaszánk sincs, hogy átaldöffük az oldalát, azt ásunk sincs, hogy elássuk, azt korbácsunk sincs, hogy korbácsoljuk, azt tövis koronánk sincs. Hozok! Segítek! Viszem a biciklit! Akkor gyerünk! Az édenkert felett lenyugszik a nap, kiféli az Isten, mint kegyelmet kap. Az édenkert felett lenyugszik a nap, kiféli az Isten, mint kegyelmet kap. Látván a fenevadat, amely vala és nincs, no, a hideg, önts rá meleget! Mit csinálsz, asszony, azt akarod, leradjon a húscsontomról, önts rá hideget! Hát ez meg mi? A fenevadat, amely vala és nincs, no, van. Jól van? Jól van, asszony! Fenevadat, Ó, amely... szűzanyám, az erdő, Lucifer! Megálljatok! Mit akarsz, gonosz lélek? Sötét az éjjel! Pópa nem pópa! Sötét meg félelmes! És gondoltam, én árva, visszajövök a pópához, nem pópához. Fejemet nem csapta le, tán kenyeret is áld. Adok néked kenyeret, asszony. De mondj egy fohászt. Hely, de ravasz! Amúgy nem adol? Adok, de mondj egy fohászt. De adol kenyeret? Adok. A városban vodkát ittam. Hagytam magam. Nem tiltottam. Jött egy úr. Milyen úr? Gólya úr.
A gyereket elvitte. Magasba röpítette. Röpül, Gólya úr. Ámen. Adjál kenyeret. Könyörülj magadon, te asszony! Én meg azt hittem, hogy te pópa, nem pópa. Más vagy, mint a mások, de te épp olyan vagy, pópa, nem pópa. Épp olyan, hogy a franc szakadjon rátok! Könn a földön! Benne a házban! Éberen! Álmatokban! Életedben! Halálodban! Megtüklött az ördög! Hál' Isten! Á, lélegez! Én az ürdög! Lecsapjam a fejét! Nem ördöges szippantak, hanem nyomorult. Segíteni kell rajta, kenyeret adni, megtéríteni. Talán ezt térítette meg őtet. Vigyétek a házba. Jönnek valami népek! Keresztre akarnak feszíteni! Ikorokat cígölnek! Keresztet, meg hosszíkaszát, hogy átdökjék az oldaladat! Meg szögeket! Ekkorákat, de! Ekkorákat! Bepiáltál te! Azt mondják, hogy te vagy a Jézus Krisztus harmadnapon föltámadó. Most, te piás! Harmadnapon, mennyei atyám, harmadnapon! És én mindörökkön örökre nem iszok többet! Hallottátok-e ti? Valami barmok jönnek keresztre feszíteni. Azt mire föl? A keresztre föl, asszony! Le akarnak szögezni, hogy meghalljak és harmadnapon föltámadjak. Felkül, majd támadjon. Asszony, én nem Krisztus vagyok, hanem Ilja, aki Krisztus, vagyis az igazság második eljövetelét jövendöli. Mindenható Atya Úristen! Most megébredt már? Azt a cselédjei vagyunk annak az ördögnek, vagy mi? Ha megébredt, adjatok meleg vizet neki, hogy megmosdék. Meg tiszta inget, meg az édes szoknyáját. A zöld szoknyát? Meg talán a piros kendő. Fodog az édes a sírjába. Vágjatok le egy tyúkot és főzzetek húslevest. Aztán ünnep van, vagy mi? A zöld szoknyát meg a tyúkot! Mondtam! Ők majd támadja. Ó, szűzanyám, az zöld szoknyát. Meg a piros kendő. Meg egy tyúkot. Ember, íme szörnyű halál, várnálom kereszten. Ajj-na-na-na-naj! Ajj-na-na-naj! Ó Jézusom, Uram, irgalmazzál nekünk, irgalmazza szegényeknek és a bűnösöknek. Minden valami kell! Szögünk van, meg fejszénk, meg töviskoronánk, meg korbácsunk, hogy korbácsoljunk, meg egyenes kaszánk, hogy átaldögtük az oldalát. Meg ez! Meg az. Mikor még? Meg kell nézni. Hogy megnézni? Le kell próbálni az egészet. Hogy lepróbálni? Csak úgy, mintha, hogy ne maradjunk szégyenbe. Ó, szűzanyám, kivel? Ó, már megint valami spekulál. Szűzanyám, hasznos akar lenni! Mindig is ravaszoltak. Ne szívódjatok, szenteknek nem ildom azt. Jól mondja, le kell próbálni először. Hogy ne maradjunk szégyenbe, ugye, papa? Ezzel! Ó, szűzanyám, mint madár ijesztővel! Hogy lepróbálni? Csak úgy, mintha. Te Júdás! Te Júdás! Eredj, mondjad, akit megcsókolok, az az Isten fia. Na ne! Na! Nem áll! Na! Mondjad már. Akit megcsókolok, az az Isten fia. Most el is csókold meg! Nem áll! Baszki! Egy picit! Mindegy! E csókolattat ki Júdás szenvedésre az emberfiát. Jobb lett volna neked, ha meg se születtél volna. Most visszaadod Heródesnek a 30 garast, azt fölkötöd magad. Már is. Mit már is? Kösse föl ma! Nem, majd később kötöd föl magad igazából, most csak úgy, mintha. Próbáljuk. Köteled van? Nincsen! Mi, akkora dolog egy kötél? Ott 30 garasod van-e?
Júdás 30 garasi árulkodott. Azért árulkodott, hogy megváltsa a világot. 30 garasért? Hogy megváltsa a világot. 30 garasért! Így vagy a Szentírásban! Az hunnét a pusztaságba vegyek én most baszki 30 garast! A seggemből! Azért árulkodott, hogy megváltsa a világot a passzomnak az egész... Ugye, aki a Heródes, az adja Judásnak a 30 garat. Én a katona vagyok. Én meg a Pilátus a picsába. Én a Heródes, ugye, papa? Hol vagy te, Heródes? Hol? Hát, hol? Te Szent Veronika vagy. Kendőd van? Van. Nincs. Ehune. Kendővel később letöröd az ábrázatját. Na, most már csak egy Heródes köl. Te vagy Heródes. Zsidó! Én katolikus vagyok. Anyám, ez nincs zsidó, Krisztusunk is adtak tizanyai. Ne, a római. Meg a Pilátus a picsába. Heródes vagyok! Csinálok szakányt magamnak, jó van? Most kell, hogy legyen nálad 30 garas. Na, megfogtuk már őtet, megkötöttük. Jó, hosszú kötél, köz. Visszük Heródes elé. Emeljen, nos. Nem, mögé, elé! Amarra. Heródes meg megkérdi. Te vagy a zsidók királya? Te vagy a zsidók királya? Te mondád! Most megtéped az inget, ajjajjaj, magatok is hallhattátok, micsoda káromlás, vigyétek őtet Pilátushoz. Erigyén be! Ajjajjaj, magatok is hallhattátok! Ajjajjaj, micsoda káromlás! Micsoda szörnyű káromlás! Vigyétek őtet Pilátushoz! Így jó? Jó. Csak miért napoltatsz itt az inget? Kurva jó! Na, most Pilátus! Az én vagyok, fogsak meg, ha? Vírjam, uram! Várjál még nem mostan! Hogy nem mostan? De ez Pilátus segíteni akar neki, ezt miért? Tudva való a feleségének álma volt. Segíteni akar nekik, hergelje a zsidókat! Ugyan De nem már. sikeredik neki, mert a zsidók túljártak az eszén, mármint Pilátusnak. Így vagyon a Szentírásban. Harmokat beszél! A feleségének álma volt! Így vagyon a Szentírásban! Tizanyám, a feleségének álma volt! Hát, ugye, papa? Harmokat beszél! A zsidók túljártak az eszén. Ahogy a zsidók szoktak! Picsába, hát én vagyok a Pilátus. Jó van, ahogy akarjátok, az egyenlőtje feleségének álma volt, ott a zsidók meg túljártak az eszén. Vírjam, uram! Álma! De akkor sem mögé, hanem elé! Vírjam, uram, álmom volt! Ne bántsad őtet! Picsába. Fejezd be már azzal a picsával! Szólj már embermódjára, jól van, asszony? Jól van az. Jól van. Most megkérdezed tőle, igaz-e, hogy te vagy a zsidók királya? Igaz a picsába, hogy te vagy a... Álljál már le! Hogy te vagy a zsidók királya? Te vagy a zsidók királya, picsába. Én a picsa eszen a picsádba! Most ű! Igen, de az én királyságom nem a világból való. Isten atyám azért küldött engem, hogy tanúságot tegyek az igazságról. Most Pilátus, mi az, hogy igazság csak picsa nélkül? Mi az, hogy picsába? Igazság! A picsába, Pilátus! Azt a picsába! A nevetség a picsába! Nevetség, hogy az ember a picsába nem tudja kifejezni magát! Nevetség! Akkor a picsába feszítetek, hogy... Mit csinálsz már, most megbántottál, nincsen miért! Nem áll, na, elmégy, hű lesz a Pilátus. Mi? Tehát te akarsz ülni, mi? Te beszaltál Judástól, mi? Ne csináljátok, a szenteknek nem ildomos, na! Vírjam, uram, álmom volt! Ne bántsad őtet! Most a Szent Veronika vagyok, ugye, papa? Na most akkor feszítünk, vagy eredünk haza? Ne előtt korbácsolni, köl meg a töréskorlát körrakni! Jól lesz, szögen csúcsúr! Na, most a katona, erre is mondjad! Talán én tudom, mit mondjak, urunk, és megváltunk Ehun az anatás, nekünk még téged kell feszíteni. Ki a szörnyűvényítélek? Meg a világ vége! Megények meg az én levesztőkre! Az igazság valójában nincs! Most a gyerekek megmódolják! Ez is ilyen! Isten van a
belőle semmi. És mi a picsát fogunk feszíteni? A faszomnak követett az egész próbából. Úgy mintha baszki. Na! Megszívódjatok, szenteknek nem ildomos! Sógorom nem messze lakik innét, elég az épcsuk, ami köl! Új inget, köteleket, meg 30 garázs! Meg egy Lavrov Pilátusnak, hogy legyen miben mosni a kezeit. Jól van! Ha lenne biciklim, egy-kettő visszagyűrnék, de az a piás a biciklimet elkötötte, az kerekét oldott a pizzára. Ó, szűzanyám, ne szentségüljetek nekem! Na! Mi? Hova? Segítek! Erigyetek, beérünk titeket! Végig igényes! Ma mindig ravasz volt. Ó, szűzanyám! Papa! Énekes veled! Elmegyünk! Ó, Jézusom, Uram! Isten is meg, íme szörnyű halál, vár rád a kereszten! Áj, Lányom, így szólt hozzám anyám a halálos ágyán. Ne adj semmit a férfinak, ígérgessé csupán. Ej, te anyám, szülő anyám, nem jól taníts engemet. Ha nem adol, csak ígérgetsz. Magad hozod vesztedet. A kovácsnak, hogyha adol, megpatkolja lovaid. Varga kéri, és megkapja, megjavítja cipőid. De ha nem hagyod a szűcsnek, a bundádat elrontja, likas zsebeket var belé, ujjait meg lebontja. A molnárnak jár valami, ha megőrli lisztedet, de ha nem adod meg néki, belédob pár egeret. És ha toszol a pópával, elengedi vétkeid. Látod, mennyi hasznot hoznak? Lompos alsó részeid. Hideg, öntsetek rá meleget. Csinálsz, asszony, azt akarod, hogy lerohadjon a húscsontomról? Messze a tiszta ing, meg az őtszok. Meg a piros kendő. De erigy innét, Olga. Nem lesz néked jó, mi nálunk. Hát, mert ez itten szent hely. Azt tudod te, Olga, holnap mi lesz? Világ vége. Meg végítélet. Jönnek valami emberek, hogy keresztre feszítsék. Keresztek cigölnek. Meg szegöket. Mely, mekkoráka. Az éneküket dalulnak Hogyha meg. ő Jézus Krisztus. Harmadnapon föltámadik. A húsleves ízlette? Ízlet, mert éhes voltam, mint a farkas, de kevés benne az őtség. Kevés benne az őtség. Miért élsz te, asszony, ilyen átkozottul? És nem imádkozol, és harcolsz az Istennel meg az egész világgal hazátlanul, mint egy szuka. Jó ez így neked? Hallgass ide, pópa, nem pópa. Mit féltel te úgy engemet? Azt mondták a te ravasz tyúkjaid, nem tyúkjaid, hogy gyűnnek tégedet keresztre feszíteni, és szent éneköket dalolnak. S allilúja, allilúja, allilúja. Nem tudtam, te pópa, nem pópa, hogy te vagy a Jézus. Én nem Jézus vagyok, asszony, én Ilja vagyok. Ravasz vagy te pópa, nem pópa, mint az ördög. Mikor énekeket dalolnak te rólad, te vagy a Jézus. Mikor szédíted a hibbantakat, akkor is te vagy a Jézus. De mikor keresztre feszíteni gyűnnek, akkor már nem vagy a Jézus. Egyszer Jézus vagy, egyszer meg nem Jézus. Mi van Jézus, nem Jézus? Félsz, hogy nem támadol föl? Ha a mindenható Atya Isten úgy akarja, fel is Ha támadok! nem akarja a mindenható Isten, akkor nem támadol föl. Egyszer Jézus, egyszer nem Jézus. És a pokorra kerülsz. És ott az ördög forró, szurkót, s kint itat veled, kezed s lábad fejszével lecsapja, fogóval csipkedi a tojásaid, s végül egy vörösen izzó Hagyj te! Mitől félsz, Jézus, nem Jézus? Imádkozom egyet, azt feltámadom. Ne félj! Az Atya Isten irgalmas.
az Atyaisten irgalmas? Akkor miért felette, miért nem látja, miért hagyta el mindazokat, akik gyöngék, akik sírnak, akik betegek, akik eltévedtek, akik káromolják, akik elvesztették a hitüket, akik éhesek és szegények, akik sötétségben élnek? Miért ilyen a mindenható Isten? Örökkévaló Isten! Megéri ez neked, örökkévaló Isten, hogy örökké bolyongjak, örökkévaló Isten! Mint valami hülye zsidó a sivatagban, örökkévaló Isten! Nem szívesebben enni koglófot vagy csirtojást, örökkévaló Isten! Kísérném a világ legjobb örökkévaló Isten német fehér barával! Az első adandó alkalommal eladlak! Miért néző bennünket? Lucifer! Fülj hát! Jó estét, emberek! Ó, szűzanyám, ez a zsidó még a szent képet adta. Hát, Rothschild jastag volt. Ti meg emberek, hova azzal a keresztel ének évadján? Ilja prófétát menjünk feszíteni. Féljétek az Istent, emberek! Ölni akartok? Nem ölni zsidó, hanem az emberfiát keresztre feszíteni. Tréfáltok, emberek! Ne tréfáljatok! Ilja próféta betegeket gyógyít! De jelentőt úgy ismeri, mint a Jézus Krisztus, emberek! Tehát ő csak egy egyszerű halandó! Nincs vér eleven ember! Hogyan akarjátok, emberek, hogy feltámadjon, emberek? Jézus hogy támadott fel, baszki, mikor a zsidók megfeszítették? Feltámadt, emberek! De a mesében, emberek! Mesében, baszki! Emberek! Ezek csak mesék! Legendák és történetek, emberek! Az ember találta ki őket, emberek, hogy könnyebb legyen az élet, emberek! Mert csak az ember számít, emberek! Semmilyen feltámadás, emberek! Nem volt, és nem volt soha! Emberek! Emberek, Jézus csak ugyanír, de egyszerű halandó volt, mint a ti írja profétátok! Lucifer, ugye, papa? Nem vagyok én Lucifer, emberek, egyszerű ember vagyok! A ti profétátok is az! És ha megfeszítitek, és ha ő nem támad fel, az Istent meg kell feszíteni, hogy hinni lehessen benne! Emberek! Gyertek, azt szögezzük ezt a Lucifert a kereszthez! Ó, szűzanyám, próbálunk! Csak úgy mintha, baszki! Ugye, papa? Hát! Na gyere! Hozzá csak! Papa, őrkány! Várjatok! Emberek, ti megőrültetek! Nem vagyok én Lucifer, emberek! Maradjál már! Nesze parfüm, baszki! Indusjál! Zsidó vagyok, nem Lucifer, emberek! Hadd leszel már! Emeljen! Ha ti engem megfeszítetek, börtönbe zárnak titeket! Börtönbe! Szalvisába! Örökkévaló Isten! Megint az lesz örökkévaló Isten, hogy Jézus Krisztus a zsidó fiat feszítették keresztre! Híresek vagyunk ma, a kurva anyját, milyen híresek? Ej, de jó valakinek! Már nekünk a világ végezték, semmire se lesz gondunk. Nem, mi? Szentebbek vagyunk, mi már szentekni, ámen. Minden van, ami kell! 30 garas, fogjad! Vador Pilátusnak, meg Kötél Júdásnak. Nem támadik föl, baszki, börtönbe jutunk. Hogy nem támadik föl? Hogy? Föltámadik az a pokolba is. Én nem iszok, ugye, papa? Hát, miért nem? Már nem, ugye, papa? Ha nem, hát nem. Na. Egyetek, ott igyatok. Volt őnek is utolsó vecsernyéje, ott mi nekünk is van. Ámen. Ámen! Ámen, az asszony az erdőbe! Az ember utána! Majd a lehűltek egy nagy folyara! Csináltak uzsonyát! Helya, dunjada! Dunja, dzievuszka moja!
Szentebbek vagyunk, mi a szentek, mi amen. Csináltak uzsonyát, nem bírták megenni. Mász az ember az asszonyra, nem akar legyinni. Helye, dunja, dá, dunja, dévuska, maja. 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 Pokorra jutunk, baszki! Ugyan ma. Mi ez, baszki? Tosszák! Szűz anyám, ugye, papa? Szállj már ebben, szállj ebben, mit szólnak a néven, hogy az uzsonyánkat hagyják egy minden. Helye, dunja, dá, dunja, dévuska, maja. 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 Szentebbek vagyunk, mi már szentekni, ámen. Osszony! Vissza kék fordulni! Az egész világ szégyenére. Azt a picsába nem támadik fel! Börtönbe jutunk! Az, ha föltámadik, A pokolba! Nem akarozzuk a pokolba, mennyei atyám! Helye, dunja, dá! Dunja, dévuska, maja. Helye, dunja, dá, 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 dunja, dévuska, maja. Valahogy csönd van a picsában. Talán nem állt fél neki! nem támadott föl! Ej, de gyöngé ment! Sírverem, ez nem lik. Pilátust, azt a Pilátus néz! Minden mese! A Pilátus mese! Meg a Pilátusné is! Feltámadás nem volt! Nem is lesz soha! Igazság sem soha igazán! Meg kell szentélni a keresztet, és az útszélén felállítani keresztet szentélni egy falunak sokat át! Derék legény vagy Pilátus! Azt te Júdás nem toszol? Börtönbe jutunk! Föltámadás nem volt! Nem is lesz soha! És igazság sem soha igazán! Mikor volt? Azt a gazdagoknak mindig jó lesz a világon! Azt a szegények meg egérleves főznek! Azt a pópák meg csak inni és toszni fognak! Azt a gyerekek meg fognak hóni! Azt az asszonyok festeni fogják magukat! A vérek nem fogják tisztelni az ifjakat! Az ez a világ mindig olyan szar lesz, hogy se élni, se halni benne nem lehet! Én még élni vágyok, baszki! Vissza kék fordulni, baszki! Ó, Szűz anyám, haza! Néda! Azt mire megy haza? Azt adom, mi van? Minden mese! Jézus urunk nem mese! A Pilátus meg a Pilátusné nem mese! Ó, Szűz anyám, föltámadik, azt megváltsolja a világot! Férjem uram álmom volt, ne bántsad ütet! Lucifer a kísértésbe vitt bennünket! Ó, Szűz anyám, jön a világ vége, azt a végét élet! Cár asszonyunk te! Angyalok vezérasszonyom! Pilátus vagyok a picsába! Én meg a katona! Én meg a piás! Én meg a Veronika, ugye, papa? Meg a Heródes! Te meg Júdás vagy nem Júdás? Baszki! Na, elég innen! Hozzad! Gyerünk! Ó Jézusom, Uram! Isten is meg ember! Íme szörnyű halál! Várnád a kereszten! Áj,
náj, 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 náj. Ó Jézusom, Uram, irgalmas már. Irgalmas a szegény. Mindenható Atya Isten! Itt van írja emberek! Téged könyörgünk, bocsássad meg a mi szörnyű bűnünket, amire ma vetemettünk. Hívott agyak jönnek! Keresztet hoznak, szögeket, ekkorákat! Ilya, jönnek kendet megfeszíteni! Kiféle vagy te, aztán mit akarsz? Ilya úr, Rócsiz vagyok! Zsidó, nem Lucifer, Ilya úr! Hibbant agyak jönnek, hogy keresztre feszítsék! Én nem Krisztus vagyok, ember, én Ilja vagyok. Én nem akarom, Ilya úr, hogy megírás neked, Ilya úr, hogy a Jézus Krisztus a zsidók miatt feszítették keresztre! Meneküljön kendrögves! Bűnök, házak, falvak, róla az Isten fia, ítéli őket is fogva. Mit akartok, hibbant agyúak? Ajjajjajjajjajjaj! Ajjajjajjajjaj! Nesze Júdás a 30 garas! Adjad ki nekünk Isten fiát kényszenvedésre, megfeszítésre, halálra és föltámadásra! No, Tudod, próbáltuk úgy, ahogy. akit megcsókolok üljön! Megvesztetek, hibbantak! Ne félj, Krisztusról! Nem fogunk szörnyedni! Meghaltott leszállt a pokokra! És ő mindenökön örökre nem is a többet! Hol te is korona? Hozzám teszem! Csináltok, hibbantak ki! Heródesek is katonák, Pilátus is feleségeik, vakok is piások, farizeusok is júdások. Kit kínoztok ti, baszki? Kit akartok keresztre feszíteni, férgek? A szentet? Aki az ördögöt belőlem kiűzte? Bűnös lelkemet kimentette? Júj, szent baszki! Kiűzte az ördögöt! A szűzanya, ugye, papa? Hát! Szöges dróttal megkoronáztak. Jöttek, hogy megkorbácsoljanak. Szöget verjenek kezembe és ládamba. Egyenes kaszával átaldöffék ódalam és elássanak a földbe, hogy megnézzék, szent vagyok-e vagy nem szent. Mindenható Atyaisten. Vége a világnak. A ti bűneitek, sötétségtek és ostobaságtok kereszte alatt tartatik meg a végítélet! Azért, amit tettetek, szörnyű bűneitekért, a félig meddig hitért, sötétségtekért, meg ostobaságtokért, Heródesek, meg katonák, Pilátusok és asszonyaik, vakok és piások, farizeusok, meg ti júdások, mind közül a legrosszabbak, mind örökkön-örökre marsz a pokolba! Azt mi végre? Ugye, papa? Hát... Lucifer, vigyed a barmokat a pokolba! Nem lehet! Örökkivaló Isten! Nem indul a motor! Lucifer, mondtam! Vigyed a barmokat a pokolba! Nem indul a motor! Ilja, könyörüljél rajtok! Könyörüljél rajtunk, ugye, papa? Le akartok feszíteni? Mindenható az Isten Ilja! Most! A mennybe! Te is, én is szent vagyok! Meg én is! Könyörüljél a bűnösök a haláluk óráján! Hát ti júdások nem akartatok segíteni rajtam! Lábaidat mostuk! Húslevest főztünk! Odaadtuk az 5 szoknyát! Meg a piros kendő! Könyörülj rajtunk! Könyörüljél meg Ilja rajtok is! Most!
Marsz a mennybe! És melegítsétek fel a hústevest! Én a Pilátus vagyok a picsába, de a zsidók a picsába túljártak az eszemen. Én meg a katona, és nem tudtam mit teszek, de elhunyjön az aratás. Júdás, nem a 30 garasén asztalat. Tudtuk, mi a pokolba jutunk, és mégis segíteni akartunk te neked. Én nem Heródes vagyok, szűzanyám, hanem a katolikus szomszéd. Elrészd őket a mennybe, Iljaoszt, hadd menjenek az aratásra. Hallottátok, hogy mondotta a mennybe? És én mennyei atyám? Ja, ez is segíteni akar. Elitte a mennybe. De ha inni fogsz... Nem fogok, mennyei atyám, nem fogok. Tudom a toboz. Én is itt vagyok. De téged a mennyben nem eresztelek. Azt még! Ó, szűzanyám, de én azt mondtam, hogy félrem uram álmom volt, de ne bántsa a dűtet. Hoztál az erdőben. Ilja! Hát, úgy gyűjt, hogy húgyozza. Bánom is én, erédj a mennybe. Ó, szűzanyám! Te nem Ilja vagy Ilja, hanem Jézus. Nem vagyok én Jézus Olga, én Ilja vagyok. Aztán gyere te is Lucifer húslevesre a mennybe. Nem vagyok én Lucifer, Ilja úr. Rothschild vagyok, Gastokból, Ilja úr. Köszönöm a levest, Ilja úr, de nem lesz elég mindenkinek, Ilja úr. Viszontlátásra, Rothschild úr. Viszontlátásra, Ilja úr. Nem Jézus vagyok, emberek. De Isten álmomban megmutatta, hogy közeleg a világ vége és a szörnyű végítélet. Közeleg a világ vége. A végítélet, a tetőt moha nőtte be, s inganak a falak, inganak a falak, korhadnak a padlók, térden csúszva kell a szánkban a vizet hordani, öntözni az üszköt, míg az erdő ki nem sarjad, s újra virágba borul az almafa. Itt az ingem nem disznulát, köszönjük szépen! Itt az ingem, új